Többféle hatalom létezik. Erő, pénz, kormány, tudás, tömeg. Nem a kilók, hanem az emberek. Ha az előbb említettek közül az egyikkel rendelkezel, gratulálok, király vagy. De most vizsgáljuk meg őket külön-külön, a természetüket, hogy tetszер többre, többre, többre és még többre. Kezdjük az erővel. Szerintem ez a legegyszerűbb. Ha fegyvert fogok rád, te ide adsz nekem mindent, ami fontos. A kamu Rolex karórád, ami az se baj, ugye, ha pontos. A telefonod, a cigid, a kocsi kulcsod, a zenei érzéked, ami kis grofó tempó. Bár örülhetsz, hogyha amit mostanában vezetsz, az egy Fiat Cinquecento. De nem kell fegyver sem. Elég egy skitekes póló, meg egy 60-as kar. S a kocsmajtóban, diszkoszvetőpózban már is te vagy John Cena, aki balhét nem akar. Elveszem a pénzed. Ja, hogy ez az önbecsülésed. De hát pénzen nem vehetsz boldogságot. De vehetek pártot, meg térfigyelő kamerát, meg kocsikat gyújtogató tajrészeg ultrát, meg korrupt kékek kificcenő karmát, meg vérszomjas újságírók mocskos tollát. Vehetek Turai kastélyt, meg TV2-t, meg szavazatot homelessektől, ha a kétség betört. Vehetsz szilikonmelleket, ha az önértékelésed kétségbe tört. Megveszem az országot, s benne egy bársonyos parlamenti széket. Majd klikkelgetek az oktatás.hu-n, és leszarom a népet, mert már én trónolok a kékes tetején, nem számít már semmi. A birkáimat etetem, a báránynak meg nem lesz mit enni. Elsorvad a fele barát, a fele ország, fele lelke, fele bájjal. Én meg Döbrökiként zabálok, tele libát, tele májjal. Na de mondd, most éppen mi foglalja a helyet az agyat hűlt helyén? Ja, hogy párcsik kokó, meg egy stadion a semmi közepén. Mert ugye minek a negyedik elem, ha megvan az első három. Használd egy darabig, aztán dobd el az első táncon, amit a birkáidnak szervezel. De igazából ez nem így van. Az úton szerzett tudásból a cél elérése után öntudatosság válik. Öntudatosság, amely ösztönből ignorálja, ha körülötte kitör a pánik, mert ő biztonságban van. És mi van a többiekkel? A sokasággal, akik érvényesíthetnék a sok kicsi sokra megy elvét. Ja, hogy már az összes vodkával felöntött búba folytotta a lelkét. Pedig eme ötödik még egyszerűbb lenne, mint az első. De hát hiába jártatom a szám, hisz mindig én vagyok az első. Bocs, egy valamit kihagytam. Hiszen itt állok, és hozzátok beszélek. Ti meg engem hallgattok, és azért remélem gondolkodtok így, alkotva egy képet, amely színfolt lehet a szürke hétköznapokban. Soha ne érjen véget.